Szeretettel köszöntöm az Origo Meccsek Szabolcs média hallgatóit, nézőit. Ismét visszajöttünk egy kis irodalomra azért, hogy hát ha van még a közönség soraiban olyan, aki nem telt be az est fénypontjával, Krizsánovics Károllyal és Bújtor Evelinnel, úgyhogy most egy pici-pici kis irodalmat még bemutatnánk. Ha jól látom, akkor lesznek itt kortárs művek és lesznek klasszikusok. Kortársak között biztosan ismerik már azokat az embereket, azokat az alkotókat, akik megfordultak itt a Cinke program életében. Klasszikusokat meg hát talán az iskolás éveinkből ismerjük mindannyian. Át is adnám mindjárt a mikrofont Domokos Editnek. Szeretettel köszöntök mindenkit ezen a szép tavaszi estén. Tárnok Mihály. Látomás. Holnapra talán megérkezek, akkor daloljatok velem. Most múlni látszik minden vígság kapkodó öreg szívemen. Csupa romlás, amerre nézek, bár érzem, ide tartozom. Savanyú ízű lett a nyálam, opálos, karcos a borom. Pirosló kött tátog előttem, ami dal volt, zajba torzul. Te sejvilág, miért hagysz el engem? Hű élődet megölöd orvul. Gyógyul-e holnapra a bánat? Lesz, aki jó kedvel fizet? Kellek-e még? Vagy már nem kellek, megroppanva valakinek? Hosszulnak a naptalan napok, rövidülnek az éjszakák. Szürkül minden, ahova nézek. Az ember elveszti magát. De jó is volt valaha régen. Kérdőjel lett minden ma már. Kedvetlenül recsen a bútor. Árnyinog a szobám falán. Én is ma Tárnok Mihály verseket hoztam, mert úgy gondoltam, hogy tavasz van, gyönyörű, ezért tavaszi versekkel érkezünk. Tárnok Mihály, tavaszt. Hallgattam épp a nád csuhogását. Mindent, mi szép volt, hozzám szaladt, harmatos hajnal üdeíze megcsókolta szétnyílt ajkamat. Ős szemek kutattak. Éreztem, hogy írják újjá a lelkemet. Nagy ébredés teli tavasza kísértette az érzéseimet. Súgott a nád, zümzüm levelek korcsolyáztak a Duna tükrén. Az ég most szülte első fényét, szórta a vízbe színezüstjét. Múlik az élet, színek, hangok. A holnap vajon lát engem? Itt voltam, s a reggelbe súgtam a tavaszt, s benne, hogy szerettem. Mivel Arany János évforduló van, én egy Arany János verset hoztam magammal. Juliska elbújdosása. Egyszer egy kis leány mit tett fel magába? Azt, hogy ő bíz elmegy szélese világba. Elbújdosik messze a határon végig, a mezőpárkányán leboruló égig. Túl a három nyárfán. A tanyákon is túl, vele sem borancsák, mert már éppen indul. Látszik, hogy korán sem tréfa volt a terve, szegénykét vajon mi vihette erre? Hát, bizony gyakorta megesik, nem újság a gyermekszobában az íháborúság. A fiú vagy a lányka tisztjét feledi, papa megdorgálja, anyja megfeddi. Az se hallatlan, sőt, ha nagyon rossz a gyermek, az se hallatlan, ha valakit megvernek. Azzal kényszerítik a maga javára, melynek egy-két könycsepp nem olyan nagy ára. A mi kislányunkat vereség nem érte. De fájt neki a szó, s megneheztelt érte. Félrezogni, csinál képet hosszút, töri fejét nagyban, miképp álljon bosszút. Mellé sompolyog a cicus.
dorombol egy nótát, kezét is megnyalja, de a kemény szívű elveri a macskát, órára nyom, mint ván egy goromba fricskát. Jön az ebéd sorja, csörög tányér, galán, ezt a kis haragost megbékíti talán. Ó, dehogy, akármint terítnek, tálalnak, ő még arra sem néz, elfordul a falnak. Majd összekeresi, ami csak az övé, szép rendetlenségbe köti egy üvé. Nem marad ki semmi, vele megyen a báb. Lesz az úton, kivel beszélni legalább. Akkor megcsókolja szüleinek kezét, búcsúzik örökre, nem használ a beszéd. Anya szépen kéri, ugyan hová mennél? Hol hánál az úton? Mit innál? Mit ennél? Ne menj el galambon, ne menj el virágom. Ki lesz akkor az én kedves kis leányom? Ha te engem elhagysz, ugyan hová legyek? Gondolál rosszlány, azért is elmegyek. De az édesapja komolyan így szóla. Már fiam, ha elmész, nem tehetek róla. Itt van egy fehér pénz az útra. Tedd el! Erre sem vagy méltó önnön érdemeddel. Fanyalogva nyúl a kislánya pénzhez, otthon maradásra szinte kedvet érez. De örökségét már kiadá az atya. Egy szó kellene, szóval sem marasztalja. Elindult világra. De az utcaajtónál egy kutyát látott, s nem mert világra menni. Én ma este, hogyha tavasz, akkor szerelem, úgyhogy egy nagyon szép Petőfi verset választottam. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek? Ha a merengés alkonyában szép szemeidnek esti csillagát bámulva nézik szemeim, miként ha most látnák először egy csillagot, amelynek mindenik sugára a szerelemnek egy patakja, mely lelkem tengerébe foly. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha rám röpített tekinteted ezt a szelíd galambot, amelynek minden tolla a békesség egy olajága, és amelynek érintése oly jó, mert lágyabb a sejemnél, s a bölcső vánkosánál. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha megzendülnek hangjaid? E hangok, melyeket, ha hallanának a száraz téli fák, zöld lombokat bocsátanának, azt gondolván, hogy már itt a tavasz. Az ő régen várt megváltójok, mert énekel a csalogány. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek, ha ajkaimhoz ér ajkadnak lángoló rubintköve, s a csók tüzében összeolvad lelkünk, mint hajnaltól a nappal és az éj, s eltűn előlem a világ, eltűn előlem az idő, s minden rejtélyes üdvösségeit árasztja rám az örökké valóság. Minek nevezzelek? Minek nevezzelek? Boldogságomnak édesanyja, egy égberontott képzelet tündérleánya, legvakverőbb reményeimet megszégyenítő ragyogó valóság, lelkemnek egyedüli, de egy világnál többet érő kincse, édes, szép ifjú hitvesem, minek nevezzelek? Gyögyike kezembe adott egy könyvet, úgy látszik egy örök kedvencet szeretne hallani, legalábbis így jött ide a könyv hozzám. Szabó Lőrinc, Semmiért egészen. Ezt kérted akkor? Igen. Hogy rettenetes, elhiszem, de így igaz. Ha szeretsz, életed legyen öngyilkosság, vagy majdnem az. Mit bánom én, hogy a modernek vagy a törvény mit követelnek? Bent maga ura, aki rab volt odakint? És nem tudok örülni, csak a magam törvénye szerint.
Nem vagy enyém, mi magadé vagy, még nem szeretsz. Míg cserébe a magadénak szeretnél, teher is lehetsz. Alkú, ha szent is, alkú, nékem más kell már, semmiért egészen. Két önzés titkos párbaja minden egyéb. Én többet kérek. Azt, hogy a sorsomnak alkatrésze légy. Félek mindenkitől. Beteg, s fáradt vagyok. Kiválok, így is meg lehet. De a hitem rég elhagyott. Hogy minden irtózó gyanakvást elcsitíthass, már nem tudok mást. Mutasd meg a teljes alázat és áldozat örömét, és hogy a világnak kedvemért ellentéte vagy. Mert míg kell csak egy árva perc külön neked, míg magadra gondolni mersz, míg sajnálod az életed, míg nem vagy, mint egy tárgy olyan halott és akarattalan, addig nem vagy a többieknél se jobb, se több, addig idegen is lehetnél. Addig én hozzám nincs közöd. Ki törvény véd, fele barátnak még jó lehet, törvényen kívül, mint az állat, olyan légy, hogy szeresselek. Mint lámpa, ha lecsavarom, ne élj, mikor nem akarom, ne szólj, ne sírj e bontatlan börtönt, ne lásd. És én majd elvégzem magamban, hogy zsarnokságom megbocsásd. Andók Veronika, tavasz van. Cseppen a jégcsap, olvad a hó. Csupasár dombon nincs takaró. Hófehér csokrok bújnak elő, belezendül a vén tölgyerdő. Kis cínege szólal, nyitni kék. Ibolya nyitja is kék szemét. Hazatér lassan minden madár. Fészkénél újra párra talál. Kacog a gerle, nevet a nap, fák ezer virágot bontanak. Tulipán kelyhén méhike zúg, füvekkel fut a kis gyalogút. Leveles ágról lila virág, sóhajtja szélbe szép illatát. Barik születnek földre, égre. Tavasz van! Tavasz! Végre! Végre! Ismét egy tárnok vihány tavaszi vers. Tavaszi hangulat. Kerítés mellett sétáltam minap. Kezemben bot. Húztam az elemen. Kip, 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 kip. Ritmust játszott. Dalolt felém a hangja kedvesen. És volt egy kop. Más volt. Tovább mentem. Egy áruló futott végig rajtam. Kip, kip, kippek zakatoltak, hol van a kopp? A koppot akartam. Visszamentem, végre megtaláltam. Nagyot üttem, úgy kell, rusnya féreg. Sok-sok kibben, hogy bújhat meg egy áruló, mást kiáltó méreg? Aztán rájöttem. Kátói jellem. Maga vívja csatáját a sokkal. Szerényen. Bár más a hangja. Mássága szemben az okosokkal. Jöttek a kippek újra és újra, dúlták az agyam. Ne, én kop vagyok. Kip, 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 zúgták egyre, és rám feszültek furcsa hangzatok. Kihűlt arcomra mohó lángloholt, és kígyót békát hallott ki fülem, s a bölcsült kop megkérdezte. Ti sok kip, rám senki sem figyel? Mentem volna már, de látni vágytam. E küzdésben, a bátran törtető, zúgó diszonanciában, az új hangzásban csábító erőt. Bizsergett a bőröm, védtem a koppot, s már tudtuk, hogy egymásért vagyunk. Hiába a hangoskodók, éreztem, hogy nekünk van igazunk. A kerítésnek végére értem. Boldog voltam, hogy hozzám szólt a kopja. Elmerengtem. Szép a május.
Vadlibák éke szállt a magosba. Orbán Otto a magyar népdalhoz. Most, mikor sok senki mellén ki vagy tűzve, mint a jelvény, nekem maradj, aki voltál. Nem babona, nem is oltár, de maga a láthatatlan, ahogy látlak száz alakban, véletlennel habart végzett. Több a kevesebb, mint művészet. Dallamív, mely melizmáit hajlítgatva szinte világít, mintha öreg paraszt lenne, maga az idő sóhajt benne. Katonának vitt legények, ingben elföldelt szegények nézik a csillagos eget. Sírtak alatta eleget. Sírnék én is, de dühömben, hogy ott rohadunk a régi körben, s föltámadnak a holt rögeszmék, s láthatom újra a közös ügy vesztét. Szellemem épp, testem romban. Téged hívlak nagy bajomban, tudorászlak, hogy segíts meg a rontástól. Szabadíts meg, gyűlöljek csak aljas elvet, ne a földet, ne a nyelvet. Kit kőméves kelemenné, vére bűvölt elevenné és szilárdá, mítoszi kerek világgá. Benned minden, ami csak volt, fénysikált a kád a mennybolt, teli sötét szenvedéssel, melynek csöpje sem enyész el. Nincs múlt, jelen, sem jövendő. Csak egy vastag, gyapjú kendő, annak bolyhos melegében ringok a világ ölében. Most egy kicsit súlyosabb verset szeretnék elmondani. Egyik kedvenc költőmtől, ha nem a kedvencemtől, József Attilától. Kései sirató. 36 fokos lázban égek mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge, könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbállak összeállítani téged, de nem futja, már látom az időből a töménytűz elégett. Utoljára szabad szállásra mentem, a hadak vége volt, s ez összekuszálódott Budapesten, kenyér nélkül, üresen állt a bolt. Vonattetőn hasaltam keresztbe, hoztam krumplit, a zsákban köles volt már. Neked én, konok, csirkét is szereztem, s te már sehol se voltál. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad édes emlőt s magad. Vigasztaltad fiad és pirongattad, s lám csalárt, hazug volt kedves szavad. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad. Egyél, nekem nősz nagyra, szentem. Most zsíros nyírkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, te vacsorádat hoztad el, kértem én. Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer, boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem lenni igyekszel, s mindent elrontasz, te árnyék. Nagyobb hazug vagy, mint bármelyik nő, ki csal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből, jajongva szült eleven hitedet.
Cigány vagy, amit adtál hízelegve, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kell káromkodni, kedve, nem hallod, mama? Szólj rám. Világosodik lassacskán az elmém, a legenda oda. A gyermek kicsügg anyja szerelmén, észreveszi, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az mind csalódik végül, vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd, hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. Most egy-két bejelentkezőnk lenne. Kovács Péter is írt, és üdvözli a társaságot, sajnos meg van fázva, és azt írja, hogy valami nagyon keserű tejával kezeli magát, tehát most nem tud. Igen, én is jobbulást kívánok, illetve Székely Imre jelentkezett, aki most megy gyerekeket tanítani, rajzolni. Ott egy kicsit más időzóna van ezek szerint. Örömmel hallanánk, ha be tudnád kapcsolni. Hát sajnos elment, ővel is próbálkoztam, de most ment éppen, mondom, gyerekeket oktatni. Viszont Zsuskát megpróbáljuk akkor kapcsolni. Ő egy kicsit közelebb lakik. Na, hello, hello. Szervusz. Na, szia. Hát akkor várjuk a kis tavaszi versedet, jól mondom? Nem, nem, én nem tavaszi verseket, nem, hanem csak ilyen apró verseimet hoztam. Nagyszerű. Mindenféléből. Jó, köszönjük, akkor hallgatjuk. Babosné Nagy Zsuzsanna, harmatos. Holdvilágolt csillagfényben, csendességnek közepében elnéztem a rózsák szirmát, amint a harmatot itták. Fejüket magasba tartva hallgattak az éji hangra, s hogy azt szebben, jobban hallják, rájuk másztak mind a hangyák. Téli lampion. Szürkületes téli fényben, csendben búvik meg a magány, körbeveszi óvón, féltve, szeretetből vart kacagány. Átöleli, melengeti, szív középen enged a fagy, hó alól is vöröst izzik az érzés, mert hatalma nagy. Madártej. Néhány perc, és leszállunk. Összezárhatjuk a szárnyunk, mert odafenn már fáztunk. Az űrbéli mennyben jártunk. Jobb lesz itt összebújva, a pihéinkhez simulva, mint lábujjhegyen futva, ahogy szélben nő a dudva. Sárgáról vált a réten, pongyol a pitypang az égen. Fehérré esik éppen, barázdák nedves ölében. És az utolsó, lépcsők. Az úgy volt, hogy feljebb léptem. Egyetlen fok volt a létem, ott voltam én az egészben, és csak szédültem merészen. Már ködben, párában jártam, bokáig víz benne álltam, hideg futotta át a hátam, de egy nagyobb jelre vártam. Vitt felfelé újabb lépcső, málókövű, mind. A szélső, minek közepén az égkő, most már talán csak az égjő. De füstbe tévedt a fejem. Nem láttam át a hegyeken, kormos a szám, szavam, kezem. Ó, az életet szeretem. Hiába mászok feljebb már, bár haladok, mint a madár, szívemben motoz a halál. Csak rám vár, és csak rám vár. A menny kapujába lépek. Ezer lépcső, ezer élet. S ha onnan majd nézlek téged, látom, ahogy hozalépted. Köszönöm szépen egyelőre. Köszönjük szépen. És most nagyon jó volt a vonal is. Nagyszerűen átjött, úgyhogy köszönjük szépen a verseidet. Jó, én is köszöntöm. Szervusztok. Szia. Szervusz Zsuska, köszönjük, hogy bejelentkeztél ismét, és bár lehet hallani, hogy a nagyvilágból mindenkit adásba tudunk kapcsolni,
fizikai akadály azért van annak, hogyha mondjuk Vancouverből, Victoria városából valaki elmegy gyerekeket oktatni, akkor azért egyelőre nem tud itt lenni. Bartolovics Zoltán. Liturgia. Az asztalnál 8 fura alak ül. Szürke habitust visel mindegyik. A sötét szobában körös körül érzem az élet teremtményeit. Míg az egyik fehér szókat csuttog, ünnepre vált az emlékezetem, kisvasutam sindretéve suhog, és apám kezében pihenkezem. Aranyát nyitja a következő, s én gyerek, még mindig csak ámulok, miért fut a folyóhoz a mező akkor is, amikor nagyon zuhog? Zöldre vált köztük a beszélgetés, iskolának padjára révedek, de tudásom itt még nagyon kevés. Mit tanultam? Abban is tévedek. Pirosat maszatol a negyedik, mintha érezné ifjú kétségem, áldva áld és felegyenesedik, hogy megmutassa tanúnak vérem. Azután a rózsaszín lép elő. Ó, örök boldogság és szerelem! Bolond szívem, örömre éhező a tarka világ, mind nekem terem. De elborul. Fekete lesz minden. A csókok, az ölelés és apám. Azt hiszem, itt vesztettem el hitem az élet kemény deszkás színpadán. Hunyorgó szemmel Violát látok, bűnbánó kedvem bárcsak feledném. Annyi hibámat ejtettem rátok, nem hiszem, hogy vigaszom meglelném. Valahonnan utoljára kéken egy anya zokogva előre lép. Siratja a megélt szenvedésem, miközben önmagamtól is megvéd. Elalvás előtt imát mormolok, pedig tudom, hogy nincs velem Isten. S a 8 fura alak, mint a homok magasba száll, hogy széllel repítsen. Hát és hogy bővítsük ezt a kört, Mucsi Antal is bejelentkezett Svájcból. Azt írja, hogy üdvözöl mindenkit, egy kicsit előző kommentje volt. Azt mondta, hogy lát, csak heten vagyunk, mint a gonoszok. És azt írja, hogy úgy látja, hogy Edith és Evelyn pedig jót beszélget egymással. Úgyhogy Zoli szokta ezt felvetni feddésként, hogy műsor alatt nem beszélgetünk. Egyébként szeretne valami verset mondani? Ja, értem. Hát örülünk, hogy velünk van Svájcból. Üdvözlőjük nagy szeretettel, és jó egészséget kívánunk neki. Sok szeretettel üdvözlöm a Tónit. Remélem még a szünetben látta az Evelynnel való jó kis beszélgetésemet. Most miután valóban Arany János emlékév van, és nekem egyik nagy kedvencem Arany János, akkor hoztam én is, és megemlékszem én is róla. Arany János a fülemile. Hajdanában, amikor még így beszélt a magyar ember, ha per, úgymond hadd legyen per. Ami nem volt éppen oly rég, valahol a Tiszaháton élt egy gazda, Pál barátom, Péter annak tőszomszédja. Róluk szól egy rövid példa. Péter és Pál tudjuk nyárban összeférnek a naptárban, könnyű nekik ott szerényen megárulni egyékényen, hanem a mi Péter Pálunk háza körül más találunk, zenebonát, örök patvart, majd felfordítják az udvart. Rossz szomszédság, török átok, s ők nem igen jó barátok. Ha a Pál kéménye füstöl, Péter attól mindjárt tüszköl, ellenben a Péter tyúkja, ha kapargál a szegény Pál házafalát, majd kirúgja. Ebből aztán lesz hadd elhad, mely a kert alá is elhat, ez sem enged, az se hagyja, s a két ház kicsinye nagyja összehorgolnak keményen, mint kutyájok a sövényen, innen és túl összeugat, s eszi mérgében a lyukat. De hogy a dologra térjek, ember emlékezett óta állott egy nagy diófa, díszeül a Pál kertjének, s minthogy róla,
a dió is oda, melyet Péter, mint hogy róla a dió is odahulla, bölcsen eltűrt le nem vága. Történt pedig egy vasárnap, hogy a fentírt fülemile épp a közös gajra üle, azt szemelvén ki oltárnak, honnan Istent jókor reggel magasztalja szép énekkel, megköszönve a napot, melyre im felvirradott, a sugárt és harmatot, a fényt és illatot, a fát, melynek lombja zöld, a fészket, hol párja költ, s az örömet, mely teli szívecskéjét elteli, szóval, ami benne él, s mit körében lát, szemlél, azt a pompát, fényt és színt, mely dicsőség, semmi kétség, ő érte jött létre, csupán ő érette mind. El annyira, hogy Pál gazda, ki ott gyönyörrel hallgatta, így kiáltott örömében. Istenem, uram, hát szépen fütyöl ez az én modorom. A kendély bizony az árnyéka, mert olyat mondok, hogy még a. Hangzott által a sövényen egy goromba szó keményen. Hát kié, pattogja Pál, ha az én fámra száll. De az én portálmon zenged, hogy illetné a fügykendet? Pál nem hagyja. Őtet úgyse. Péter ordít. Ő meg úgyse. Többről többre, szórul szóra, majd szitokra, majd karóra, majd mugorván, átugorván, önre mennek, hajba kapnak örömére a szent napnak. Egymást ugyan vérbe fagyva, hanem a just mégsem hagyva. Pál azonban bosszút forral, s úgy, ahogy van, véres orral megy panaszra, bírót búsíts, melyet a vérszenny tanúsít, a bántalmat előadja. Jogát úgymond ő nem hagyja, inkább fölmegy a királyig térden csúszva, de a füttyöt, mely az ősdió fárul jött, nem engedi, nem, halálig. Nyomatékul egy tallért dob az igazság mérlegébe, melyet a bíró csúsztat a jobb oldalon levő zsebébe. Pétert sem hagyá pihenni a nagy ártatlan igazság. Nem rest bíróhoz menni, hogy panaszát meghallgassák. Így s úgy történt, elbeszéli, vé a füttyő, azt véli. Nincs vármegye, ki elvegye, nincsen törvény, nem lehet per, hisz azt látja Isten ember. De hogy a beszédet össze annál jobb rendbe illesz-e, az ütlegből sokat elvesz, a joghoz egy tallért tesz, mely is a bírói zsebben, bal felül a szív iránt, meghúzódik a legszebben. Felderül le a kívánt nap, mely a vitát eldöntse, a fülemile perben vajon kinek szolgált a szerencse. És a bíró és ám bátor, na most itten belezavarodtam, két prokátor minden könyvét összehányja, s minden írás céljel túr is, ilyen ügyről, madárfütyről, mit sem tud a corpus juris. Míg nem a bíró haraggal, ráütvén a két zsebére, s rámutatván a két félre, törvényt mondta e szavakkal a szegény fülemilére. Hallja, kentek! Se ide nem, se oda nem fütyöl a madárka, hanem jobb felőlüt. Nekem fütyölt, bal felőlüt, s nekem fütyölt, elmehetnek. Milyen szép dolog, hogy márva nem történik ilyes lárma. Össze a szomszéd se zördül, a rokonság csupa jóság, magyar ember féle pörtül. Nincsen osztály, nincs egyesség, hogy szép szóval meg ne essék. A testvérek összeférnek, fele barát, mind jó barát. Semmiségért megpörölni, vagy megenni, vagy megölni egymást koránt sem akarja. De hol is akadna ügyvéd? Ki a fülemile füttyét mai napság felvállalja. Tárnok Mihály, tavaszul. Áprilisban minden üde, vígan szól a fülemüle, tarkul a rét, zöldbe réved, szivárványos égre nézek. Langyos szellő kacarászik, száraz kóróval bokázik, de a tücsök dalra fakad, ciripeli, itt a tavasz, sárgul már a gólya hírke, napsugár is csókot hint le, csak az árnyos árok szélen bújik a hó sárfehéren. Vég a kedvem, lovam horkan, csillagot rúg a magosban, aztán fürgén szaporázza, minden, mi él, őt csodálja.
Bartolovics Zoltán. Hídverés. A költő ittétlen, fölösleges áru. Szakadár szapulóknak ő csak egy bábú. Flegma dalok között hangja csenevész, szonetkoszorúját belepte a penész. Korábban megírta gyökerek és szárnyak. Nagymúltú vezérek voltak-e hazának. Most sápadt csontos arcát veres láz fedi, kisírt szemeivel a távolt keresi. Ha útnak indulhatna, mezitláb járna. Nem hagyná el ajkát igaztalan lárma. Korán kelne együtt a sok kis madárral, füttyükben éledő, illatos virággal. Kenyérszagú volna minden gondolata, a földeken élők első napsugara. Kárpátok és Alpok bölcs hírnöke lenne, királyok fognának érte bőrseregbe. Csahgóló kutyák sem vicsorítanának, de hogy haragudna, az se, aki lázad. Sóhaját veszteni az árva, gyötört szív. Való emberségből lenne a közös híd. De lábát törik, szárnyát tépik, tolla hull. Se díszjelmez neonfényben nem lazul. Csak a ló szó lesz rövidebb, hamis, becstelen. Ó, Istenem! Nem így jövőt ígért nekem. Szerintem elég kevesen voltunk most így hirtelen az irodalom végére, ezért tegyünk is pontot az irodalom végére. Köszönöm mindenkinek, akik velünk voltak, akik már korábban bekapcsolódtak adásunkban, és meghallgatták a Pécsújhegyi Közösségi Élet fő-fő szervezőjét, Krizsánovics Károlyt, aki bemutatkozott itt élete művével, pedagógiai pályafutásával, és mindenféle fotós trükköket, kis fényképeket hozott nekünk. És köszönöm szépen Bújtor Evelinnek, hogy ezt a kis produkciót színesítette azokkal a dalokkal, amiket mi is nagyon szeretünk. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, hoztatok egy kis verset nekünk, és köszönöm azt is, hogy hallgattak bennünket, és figyeltek ránk. Nyugodalmas jó éjszakát kívánok mindenkinek, önök a Cinke program műsorát hallották.